Köszöntök mindenkit, ez a Hazabeszélők Podcast 6. adása. Szervusz Béci, hogy vagy, sikerült szerezni egyet a magyar szerb meccsre? Hát természetesen nem, de azt Persze. sokan így vannak ebben az országban. Fulladjon már meg az összes jegynepper. Teljesen komolyan mondom, hogy rendben van, hogy másodlagos piacot akarunk ennek teremteni, de azért az se teljesen normális, aki aztán neppertől próbál szerezni. Hát igen, látni itt már 100-150 ezer forintos jegyárakat is. De szerinted lesz olyan, aki 150 ezerért meg fogja vásárolni? Biztos lesz olyan idióta, már elnézést, hogy ezzel a kifejezéssel élek, de mindenképpen. De sőt, én azt látom a legtöbb csoportban, hogy olyan emberek árulnak jegyet, akiknek nincs is jegye. És úgy, akkor mi az elképzelés egyébként? Tehát, hogy úgy ejtik át az embereket, hogy utald el erre a számlára az X összeget, utána elküldöm, hogy nagyon sok ember megeszi ezt sajnos. mondjuk ilyet már láttunk, igen. Nagyon örömtelének tartjuk azt, hogy az MLS jogszabálymódosítást fog kezdeményezni. Abban egyébként nem vagyok egészen biztos, hogy bármilyen sikert el lehet majd ezzel érni. Nem magával a jogszabálymódosításra gondolok, hanem hogy tényleg tud valami majd történni. Tehát hogyan fogják szerinted azt ellenőrizni, hogy aztán ne legyen nepperkedés? Mert igen, nehezen. Ugye itt most arról van szó elméletileg, hogy akik az elmúlt egy évben jártak válogatott meccse, azok könnyebben jutnak majd jegyhez. Én ezzel sem értek feltétlenül egyet, mert a jegyüzérek valószínűleg az elmúlt egy évben gyakran vettek jegyet, tehát ezzel ők pont nincsenek kizárva, és sokkal inkább azt venném figyelembe, hogy kik azok az emberek, akik az elmúlt egy évben sűrűbben jártak NB1-es, NB2-es vagy NB3-as bajnokira, és én ezt venném figyelembe. Úgyis a jegyüzérek nem szoktak Paks vagy Puskás Akadémia mérkőzésre előre megvenni mérkőzésjegyeket. Én ezt szerint osztályoznám mondjuk a jelentkezőket egy válogatott. Hát szerintem egyébként ebben azért nincs igazad, mert nem csak a jegynepperek nem járnak feltétlenül NB1, NB2, vagy akár még NB3-ra is, hanem azért azok sem, akik kimennek egy válogatott meccsre. Tehát nem ugyanazt látják. Egyrészt ugye már nyilván nemzetközileg, meg bajnoki meccseket, de akik megnézik a tévében, most már a Szoboszlai Dominikot például, róla majd beszélünk még természetesen, akik megnézik a Szoboszlai Dominikot, vagy akár a Sallai Róli miatt oda kapcsolnak egy Bundesliga meccsre, azért nem feltétlenül gondolom, hogy nagyon sokat kiállnak NB1-re, van, aki igen, mi is ilyenek vagyunk, de azt azért nem gondolom, hogy nagyon-nagyon nagy átfedés lenne, van, csak nem akkora. Tehát ebbe a módszerben is látok az ügyes betegséget. De szerintem azért mindig egy igazságosabb rendszer lenne. Ugye látjuk, hogy Csehország ellen is az összes jegyelket, ezzel szemben 8-10 ezer üres szék maradt. Sem az MLS-nek nem jó, sem a válogatottnak nem jó, sem pedig a hangulat szempontjából nem jó. Ugye azt gondolom, ez mindig egy igazságosabb rendszer lenne, ugyanis az a verzió, amit most az MLS felvázolt, az pontosan nem zárja ki a jegyüzérkedést. Tehát ezzel nem igazán oldja meg a problémát. Esetleg egy tüneti kezelésnek jó, illetve arra jó, hogy azt mondhassa az MLS, hogy hát azért megpróbáltunk valamit tenni ez ellen. De ez mindenképpen borzasztó. Hát én tulajdonképpen, aki eddig mindig el tudott menni válogatott meccsen, most már 2 éve nem tudok eljutni. Ugyanis ezek a jegyüzérek folyamatosan nagy számban felvásárolják a jegyeket. Aztán meg a csoportban, ilyen-olyan válogatott csoportokban azt látom, hogy a 6000 forintos jegyért elkérnek 100 eurót. Tehát, hogy ez így minden csak nem egészséges. Ami azért vicces nagyon, mert egy Premier League meccsre sem nagyon látsz 100 eurós jegyeket. Tehát azért tudom, mert én most megyek ugye a hétvégén, egyszerűen nem látom. Vannak egyébként nagyon-nagyon drága jegyek Premier League meccsre. Most például azért nem a Tottenham Liverpoolra megyek, mert egyszerűen nem tudtam volna az kiemelt kategóriát, nem tudtam volna azt a 90-100 fontot kifizetni. Ami egyébként nyilvánvalóan közelít egy 100 euróhoz, csak ez egy Premier League, és nem a magyar válogatott. Nem akarnám megsérteni az MLS vagy a válogatottat, tudjuk, hogy milyen jó mennek mostanában, de azért nem ugyanaz a színvonal. Nem ugyanaz a marketing, nem ugyanaz semmi gyakorlatilag, úgyhogy azért se értem, hogy gondolták ezt egyáltalán a jegyüzérek. Én egyébként, ha már ott egy nyugati meccsekről beszélgetünk, én sokkal inkább egy ilyen másodlagos piacot, hadd kanyarodjak vissza megint saját témámhoz, most is fel tudnám rakni azt a jegyet, ha éppen nem tudnék elmenni. Van egy másodlagos piaca, és valaki meg tudná venni, akinek szüksége van rá, nyilvánvalóan buknék rajta, nem is lenne pofám egyébként a teljes áron felrakni, de szurkolók bármikor felrakhatják, azt mondják, hogy jó, és akkor elintézi a klub egyébként az átírást. Tehát nem neked kell pénzt fizetni, ezért nem neked kell mindenféle bürokratikus dolgokat intézni, hanem akkor visszarakod, mert nem tudsz elmenni, valaki menjen el érte. Menjen el azzal a jeggyel meccse. És akkor van egy másodlagos piac, és egész egyszerűen el tud menni az, aki akar. Az MLS megint nem gondolkozik nyugati példákban, megint csak a törvény erejével, jogszabály erejével, semmi más nem kellene tenni, mint körülnézni. Most is itt nézzem, hogy jegyek a magyar válogatott meccseire csoportot a Facebookon,
Itt látok például olyat, hogy a 20 000 forintos jegy 80 000 forintért lehet megvenni. És ez még mindig csak egy 4-szeres árrés, ami azért ez ilyen kezdőnepper lehet, mert sokkal többet szokták fel. De látok olyat is, hogy 6 000 forintos jegy 30 000 forint, itt ugye akkor 5-szörös ár van, hát egy elképesztő. És közben meg szintén olyan posztokkal van tele, hogy nem kaptam jegyet a válogatott meccse, pedig eddig minden egyes alkalommal kint volt. Mi az érdekes, hogy csomó csoport, amiben benne vagyok, ilyen magyar focis, azt mondja, hogy mindenféle jeggyel kapcsolatos posztot törlünk. Tehát az is, aki bosszankodik rajta. Tehát ha keresnek, azt is kidobják, amit meg mondjuk még kevésbé értek. Mondjuk akkor így aztán a nepperek is eltűnnek onnan. Csak miért lehetne ezt megbeszélni? Hát igen, ez is egy nagyon jó kérdés. De tény, hogy nem működik. Nem működik ez a rendszer. Ugye látjuk, hogy most a válogatott nagyon népszerű. Bár emléksz, én voltam kint a Puskásban egy Magyarország-San Marino mérkőzéssel, ahol összesen 20 000, mondjuk ott is 20 000 néző volt, de egyébként az összes egy elkelt, hogy 20 000 néző volt kint a mérkőzésen. Kíváncsi leszek, hogy mikor jön el az az idő, amikor ismét ismét könnyebben el lehet jutni válogatott meccset, bár az nem, abban a szempontban nyilván nem lenne jó, mert akkor az azt jelenti, hogy a válogatott megint nincs jó formában. Hát vagy kell még egy nemzeti stadion, esetleg. És szerintem egyébként mindenki jegyhez juthatna, hogyha nem lennének ezek a jegyüzérek, és lenne egy igazságos rendszer. Nem mondom, én a nyugati példákat nézném meg az MLS helyében, mert jó van, kidőhöntük magunkat, mi nem megyünk válogatott meccsre, ha csak meg nem kínálnak minket 2 ingyen jeggyel, mert máshogy esélyünk nincsen. Beszéljünk a múlt hét végéről, aztán majd a tegnapi meccsekre is kitérünk. MTK Újpest, pontosabban Újpest MTK 0-2. Mi történt az Újpesttel? Hát, hogyha megnézzük a statisztikai adatokat, akkor úgy tűnhet, mintha egy sima Újpest fölényát tarkított találkozóról beszélnénk. Egyszerűen az MTK belőtte a helyzeteit, az Újpest meg mindent is kihagyott. Ráadásul ismét kiderült az, hogy Újpesten jelenleg nincs olyan kapus, aki megütné az Újpest színvonalát. Nem akarom bántani Banai Dávidot, de a második gól előtti palett mozdulatait lehet, hogy a Bolsólyban tapsal díjazták volna. Itt Újpesten, a Megyeri úton nem annyira. Hogy szegény nézi őt idézzem, de tegyük el valami humorosba. Van egy barátom, aki rendszeresen azt mondja ezekre a hasonló gólokra, hogy szilveszterkor fogjuk majd látni az összefoglalóba, és nem téved olyan nagyot. Majd mindjárt beszélünk a kapusgondokról is. Nem az első meccs, amikor egyszerűen nem mennek be a helyzetek. Tehát ezt láttuk a Mezőkövesd ellen is néhány héttel, hónappal ezelőtt, még a bajnokság legelején. Egyszerűen nem tudnak konzisztens teljesítményt nyújtani, márpedig ez abba fog kerülni szerintem, hogy a kitűzött célokat nem sikerül majd elérni. De te hogy látod? De eleve Újpesten hiányzik egy valódi 9-es. Az tény, hogy amikor az új igazolás Jürgens beállt, akkor jelentős mértékben volt az Újpest támadó játéka. Kérdéses, hogyha ő teljes mérkőzést fog kapni, akkor milyen játékra lesz képes. Ezért látszott, hogy Ambrose nagyon sokat fejlődött, meg test-elleni harcokat meg tudja nyerni, de azért ő egy betömörő védekezéssel szemben nem igazán tud hatékonyan játszani. Tehát mondjuk, hogyha október végén lesz itt egy Ferencváros Újpest, nagyon meglepődnék, hogyha Ambrose gólokkal tudná segíteni az Újpestet, és sokkal inkább egy olyan játékosra volna szükség az Újpestnek, aki nem csak a testi erejével, de mondjuk a labdakezelés és a labdával való bánásmódban is magas szintet tudnak képviselni. Egyrészt, másrészt én azt látom, hogy ha bár Csapott Kevin az NBA egyik legjobb játékosa jelenleg szerintem, de azt gondolom, hogy a mérkőzések óta formán kívül játszik, és nem igazán tud helyzetbe kerülni. Vagy ha meg helyzetbe is kerül, akkor meg már túlságosan önzetlen. Ugye itt is volt az MTK-n egy olyan szituáció, hogy Csapott Kevin 1-1-ben szinte megindulhatott volna a kapura, és ahelyett, hogy kapura lőtte volna, inkább lepasszolta a labdát, és ebből igazából egy óriási helyzetből nem történt semmi a végén. Vigyevicsnek a játék felfogását ismerve egyébként simán el tudom azt képzelni, hogy ő verte ezt bele a Kevin fejébe. Nem tudom, mert nem vagyok ott az edzéseken nyilván, de én azt látom, én inkább azt érzem, mintha egy kicsit önbizalom hiányos lenne most Csabot. Szerinted ez belekerülhet a válogatott meghívójába? Azért nem gondolom, mert hogy az ő gyorsasságára mindenképpen szükség van, főleg mivel most 2 olyan csapat ellen fog játszani a magyar válogatott, ahol igenis szükség lesz majd a kontrákra. Én azt gondolom, hogy szerintem Rossi hosszú távon is szokta értékelni azt, hogyha valaki rendszeresen játszik, és tudja, hogy mire képes, de azért meglepődnék, hogyha Csapott Kevin emiatt nem hívná be, mert most éppen egy kicsit formán kívül van. És akkor még kicsit térjünk ki az MTK-ra, hogy az Újpest nem tudta a helyzeteit értékesíteni, viszont piszok jól játszott az MTK. Tehát a szezon egyik
óriási meglepetése. Tudtuk azt, hogy jól igazoltak, tudtuk azt, hogy keverik a rutint a nagyon tehetséges, nagyon gyors és nagyon gólerős magyar fiatalokkal, de nem hiszem, hogy erre akármelyik számított volna, hogy az MTK ilyen jó lesz. Lehet ebből dobogó a szezon végén? Mert most már egyre inkább erről beszélnek a szakértők is. Én úgy gondolom, hogy az MTK lehet az új Kecskemét, és azért az is érdemes megemlíteni, hogy ugye az MTK 2 alapemberét is elveszített az első fél időben, és így is tudott olyan játékosokat becserélni Horváth Dávid, hogy egyébként nem esett vissza az MTK teljesítmény, egy elképesztően fegyelmezetten futballozó csapat. Ugye érdemes itt kiemelni Kata Mihályt vagy Kovács Mátyást, akik elképesztően tehetségesek, és nagyon meglepődnék, hogyha a következő szezonban is még az NB1-ben futballoznának, különösen Kata Mihály, tehát nem véletlenül hívta be Márko Rossi a válogatottba, nem véletlenül adott neki esélyt mind a 2 mérkőzésen. Tényleg egy üde színfoltja most jelenleg az NB1-nek az MTK, nem véletlenül vezették ideiglenesen a tabellát, ugye most a Ferencváros vezeti, és azt gondolom, hogyha ez így megy tovább, és ilyen formában maradnak, és mondjuk esetleges sérülések ellenére is így tudják tartani ezt a formát, akkor nagyon szép szezon elé nézhet az MTK. Ráadásul azért azt is ki kell emelni, hogy Németh Krisztián tényleg a csapat vezére, és megint olyan formában játszik. Ugye, mert múltkor is mondtam, hogy szerintem válogatott formában játszik. Nyilván nem biztos, hogy 34 esztendős sem még számítani fog rá Márko Rossi, de hogyha tényleg ilyen formában van, akkor igenis az ő rutinja még sokat érhetne a válogatottban. Beszéljünk másik meccsekről, pontosabban az edzőkről, már többször is szóba került nálunk Kuttor Attila és Grezlek sorsa, utóbbi a Fehérvárnál. A Mezőkövesd legyőzte, idegenben ráadásul a Kecskemétet, majd a Kecsóról is beszélünk nem sokára, úgyhogy Kuttor egyelőre biztosan megmenekült, a Fehérvár egy nagyon gólgazdag mérkőzést, 3-3-as végeredményt játszott az ET-vel, úgyhogy úgy tűnik, hogy egyelőre megmenekültek, de vajon meddig? Hát Senkó Zsombornak nagyon sokat köszönhet a Fehérvár vezetőedzője. Én még ennyire formán kívül védőkapus nem nagyon láttam. Ami egyik azért is érdekes magam, hogy Senkó Zsombor tényleg egy elképesztően tehetséges kapus, de nagyon indisponáltan, hát inkább azt mondom, hogy indisponáltan védett az egész mérkőzésen. Nem igazán volt a helyzet magaslata, nem tudom, hogy ez a rutintalanságából fokadt, vagy valami másból, de számomra tényleg meglepő volt. Egyébként semleges néző szempontjából egy elképesztően élvezetes találkozó volt a Fehérvár. Látszik, hogy 2 olyan csapat, amely valószínűleg az év végén is a tabella a hátsó részében fog elfoglalni a helyét. Ugye látjuk, hogy Fehérváron most nem éppen legjobbak a körülmények, távozott a sportigazgató helyettes, nem tudni, mi lesz a jövő, nem tudni, hogy majd a stábban ki fognak beülni, mi lesz a lengyel edző sorsa, így azért ilyen körülmények között nagyon nehéz teljesíteni. Ráadásul ugye Kodró a Fehérvár csatára ugye összeveszett a saját szövetségével is, tehát hogy a játékosaik többsége jelenleg most fejben nem éppen a csapat teljesítményen tudnak gondolkodni, vagy koncentrálni, de mindenkinek van valami baja, tehát most Fehérváron tényleg szappanopera vette kezdetét, amelyet még a Netflix is megirigyelne. Nem kizárt, hogy majd lesz belőle egyszer sorozat, én elnéznék egyszer egy ilyen NB1-es dokumentarit. Beszéljünk egy kicsit a szerdai meccsekről, nem egy túl jó mérkőzésen, de a Fradi legyőzte a Kecskemétet. Kecskemét már 2 meccset veszített el, először kikaptak otthon a Mezőkövestől, ez azt hiszem, hogy egy sokkal meglepő eredmény. Aztán kikaptak tegnap a Fraditól. Bajban van a Kecskemét? Az egészen biztos, hogy hullámvölgyben vannak. Úgy látszik, ez a kecsó mágia most már eltűnt, meg most már nagyjából kezdik kiismerni a Kecskemétnek a játékát. Egyébként azért nem gondolom, hogy különösebb problémáik lennének, csak valószínűleg az, hogy dobogóért fognak harcolni, az mondjuk most ez egyáltalán nem reális. Ugye azt tudjuk, hogy a Kövesd az Mumusa valamiért már jó ideje a Kecskemétnek, ugye Dražić elképesztő napot fogott ki a Kecskemét ellen, hogy duplázott, innen is látszik, hogy Dražić nagyon legértékesebb játékosa a Kövesdnek, és talán ő lehet az oka annak, hogy a Kövesd valami csoda folytendeben tud maradni az NB1-ben. A Ferencváros elemeket igazából ki lehet kapni. Tehát látszik, ez már egy teljesen más Fradi, mint amit a Máté Csabánál megszokottunk. Ugye itt a Fradi 1-0-ra nyert. Ugye, igen, ez a Zsinórban a második 1-0-ás mérkőzésük volt, és lehet látni az átrendeződést abszolút.
tehát itt nem a 6 gólt rugó Máté Csabás Fradit fogjuk látni a közeljövőben, hanem az a elképesztően fegyelmezetten és zártan és óvatosan futballozó Fradit, tehát az eredmények eddig Stankovics mellett szólnak. Ugye a konferenciáliga mérkőzés is megnyerte a Ferencváros zsinórban, 3 győzelem, sőt, ha a Magyar Kupát ide vesz. Akkor még abszolút pontveszteség nélkül van, ha a kupát pontra számolnánk, igen. Így, hogy nem a leglátványosabb az, ami Stankovics csinál a Fradival, de egyelőre eredményes, és hát így várható volt, hogy így fegyelmezetten, zárkozottan védekező Ferencvárosról szemben a Kecskemét nem nagyon tud mit kezdeni. Valamivel nekem meglepőbb a Kecskemét hullámvölgyénél a Debrecené. Kikaptak a Diósgyőrtől a hétvégén. Egyébként itt kell megjegyezni, hogy a Diósgyőr is hatalmas formában játszik eddig. Tehát 7 meccsen gyűjtöttek 13 pontot, ez majdnem egy 2 pontos meccsenkéti átlag, és az egyik góljuk az valami fenomenális volt a Debrecen ellen. A Debrecen pedig tegnap is kikapott, csak most a Pakstól, és a Paks ezzel már harmadik a tabellám. Nagyobb bajban van-e a Debrecen, mint a Kecskemét, és ugyanaz-e a baj, vajon, szerinted? Érdekes, mert ugye tegnapi Paks elleni mérkőzésen és a Debrecen, amit igazából ki lehetett hagyni, azt kihagyott. Tehát kicsit olyan volt a mérkőzés képe részben, mint az Újpest MTK-i, hogy bár statisztikai adatok szerint egyébként jól játszott a Debrecen, de azok alapján mondjuk aki mindent kihagytak meg. Amikor a legegyszerűbb megoldást lehetne választani, akkor a legnehezebb megoldást választják a kapu előtt. Tehát én most kicsit úgy érzem, hogy elvesztette a fonalat a Debrecen, de nem gondolnám, hogy olyan nagy probléma lenne. Azért Blagojevic szerintem az NB1 egyik legjobb szakembere, majd rendbe fogja tenni fejeket. Egyébként ebben a szempontban érdekes lesz a hétvége, ugyanis Debrecen-Újpest lesz, 2 olyan csapat, amely egyébként nagyon szépen, nagyon gyönyörűen, és egy néha elképesztően rosszul is tud futballozni. Valamelyik csapat össze fogja szedni magát. Kérdéses, hogy ez vagy a Debrecen, vagy az Újpest lesz. Tehát az Újpest szempontjából kicsit jobb, hogy a Debrecen egy hétközben játszott, kicsit fáradtabb is lesz. Talán tényleg hullámvölgyben van, itt ez most az Újpestnek kedvezhet, de az minden szempontból érdekes lesz, hogy amelyik csapat nyerni tud, az talán egy kicsit majd ki tud kecmeregni abból a helyzetből, amiben mostanában van. Szerinted lehetséges, hogy az Újpest... Akkor menjünk át a tippekre. Nagyon bejött a múlt héten is, inkább bele sem menjünk. Aki akarja, hasonlítsa össze, de nem a mi fordulónk volt tippelés szempontjából. Szerinted győzhet-e az Újpest Debrecenben? Én azt gondolom, hogy igen. Az biztos, hogy amikor az előző szezon végén az utolsó fordulóban játszottak, akkor Debrecen nagyon durán lefociszta az Újpestet, de az egy nagyon jó formában játszó Debrecen, és egy nagyon formán kívül játszó Újpest volt, most viszont fordult a kocka. Én úgy látom, hogy most a Debrecen van nagyon formán kívül, és mint mondtam, szerdán játszottak, és kicsit talán fáradtabbak is lesznek a lábak. Én azt gondolom, hogy most egy teljesen más Újpest lesz. Kíváncsi leszek egyébként, hogy Vignyevics Jürgensnek fog-e bizalmas szavazni 9-es pozíciókban, vagy Embróznak. Én nem lennék meglepve, hogy az észcsatár játszana. És hát az a kérdés, hogy Csapot Kevin végre megtalálja a góllövő cipőjét. De én most azt mondom, így láthatatlan, vagy egyrészt az Újpest biztosan fog gólt kapni, mert tudjuk, sem a védelme, sem a kapusposzton nem brillírozik, de hogy azt gondolom, hogy most Újpest győzelemre számítok. Én itt egy szűk hazait várok, szerintem most a Debrecen fogja inkább összekapni magát. Sokkal gyorsabbnak látom egyébként a Debrecen, mint az Újpestet, és ebben az esetben talán el is lehet azt felejteni, amit te említettél, hogy most hétközben játszottak. Szerintem az Újpestet ez nem menti meg most a vereségtől. Az viszont biztos, hogy figyelniük kell hátrafelé, mert most a 7. helyen állnak a tabellán, és hogyha most nem kezdik el összekapni magukat, ráadásul pontosan 1 hónap lesz akkor hátra a derbiig, akkor most kellene úgy játékban szerintem fölhúzniuk magukat, de ez nem Debrecenben fog megtörténni. Tehát én egy picit azt várom, mint az előző szezonnak az utolsó mérkőzésén, hogy ha nem is lefocizza őket a Debrecen, de én itt mindenképp egy hazai győzelmet várok. A gólszám az kérdéses, én nem várok túl sok gólt, maximum egy ilyen 1-0, 2-1-re számítok nagyjából. Aztán majd meglátjuk, de nagy érdeklődéssel várom én is azt a mérkőzést. És lesz a hétvégén egy örökrangadó, végre megint, MTK Fradi. Na ez most egy olyan meccs lesz megint, amit már nagyon-nagyon régen vártunk, mert ugye az MTK Fradik az előző szezonokban, amikor egy osztályban játszottak, nem mindig hozták azt a színvonalat, amit várunk egy örökrangadótól, de most egy jó mérkőzésre számítok. Nagy lóvét én nem raknék rá, én simán azt látom, hogy ebből lehet egy MTK győzelem. Igen, én is úgy érzem, hogy most talán az MTK-nak van esélye a Ferencváros ellen. Egyébként kérdéses, hogy most
mennyire tudja majd az MTK feltörni a Ferencvárosnak a szervezet védekezését. Nem számítok sok gólra, tehát én azt gondolom, ez egy tipikus 1 vagy 2 gólos mérkőzés lesz, de tény, hogy most az MTK van olyan formában, hogy meg tudná lepni a Ferencvárost, amely már lehet egy fél szemmel a jövő csütörtöki mérkőzésre fog koncentrálni. Az biztos, hogy ez a mérkőzés most az örökrangadóhoz méltó lesz majd, mert tényleg 2 nagyszerű formában. Hát a tabella második és első helyezettje játszik egymással, ez mindig jó mérkőzés szokott hozni magával. Nem lehet, hogyha az RTK az új Kecskemét, akkor ezt a Fradi is észrevette, és inkább most hátrafele tekingetnek is komolyan veszik annyira ezt a mérkőzést? Mert én azt nem hiszem, hogy lenéznék az MTK-t, mert pontosan tudják azt is, hogy ők most milyen formában vannak. Lenézni biztosan nem fogják, tehát azt nem gondolnám, hogy a Fradi bárkit is lenézne az NB1-ben, de az is biztos, hogy ők nem csak egy-egy mérkőzésben gondolkodnak, hanem most egyrészt konferencialigában, másrészt hosszú távon az NB1-ben, hogy mégis hogyan tudják ezt a formát fenntartani. Ugye hát a Ferencvárosnak azért de plusz 6 meccse van a többi csapathoz képest, azért ez elég sokat számít, ráadásul nem akármilyen színvonalon, tehát azért ezt is figyelembe kell venni. Tippre mit mondasz? Akár ha gólokra kell tippelni, azt említetted, hogy talán kevés lesz, akár ha eredményre. Hát én 2 fél alá tenném mindenképpen, tehát hogy ha nyer valamelyik csapat, akkor én azt gondolom, hogy 1-0-ra fog nyerni. Én azt mondom, hogy ha itt most valaki nagyot akar nyerni, akkor a ritkán használt, de nagy otcú tippet meg lehet rakni. Én azt mondom, hogy simán lehet egy olyan, hogy megszerzi az MTK vezetést, de a Fradi fog győzni ezen a meccsen, úgyhogy ez a félidő hazai vége vendég mindig nagy otccal szokott menni, és szerintem ez most nem baj, hogyha néhány 100 forintot erre rápakolunk, mert simán el tudom képzelni, ezen a meccsen ez lesz. Én nagyon-nagyon kíváncsian várom ezt a örökrangadót. Szerintem, ha kevés gól is lesz, akkor biztos, hogy színvonalas meccset fogunk látni. Akkor jöjjön a végén a kitekintő, ahogy szoktuk. Mekkora gólt rúgott Szoboszlai Dominik, te jó Isten! Hát Pók kiköltözött a sarokból. És hát ugye megint a szokásos verzió, hogy a Liverpool vesztésre állt, aztán jött meg 3-1-re. Igen, ezt is érdemes lehet pakolni. A Liverpool mérkőzésére tényleg érdemes fogadni, hogy az ellenfél fog vezetni a félidőben. Most nem csináljátok, bocsánat, most semmiképpen se csináljátok, mert ha most valamikor, akkor most hétvégén nem lesz az a Tottenham ellen, ebben egészen biztos vagyok, most ne, de egyébként minden meccsen megérheti ezt a Liverpoolra megpakolni, igen. És de Szoboszlai 5 perccel később tényleg akkor a gólt lőtt, hogy élményszámba ment. Egy ligakupában. Megmutatjuk, hogy jó van, mester, lehet rám számítani. Olvastam, hogy megkínálták Matéteával, ami Dél-Amerikában nagyon népszerű, és hát a Liverpool az bővelkedik dél-amerikai játékosokban. Ez egy, ha valaki esetleg nem tudná, ez egy élénkítő hatású tea, de hogy teljesen legális, mert semmi olyan dolog nincsen benne, ami akár a doping ellenőrök figyelmét felhívná magára, úgyhogy Darwin Núñez oda is kommentelt a meccs után, hogy ember, milyen Matéteát itattatok vele, mert hogy megkínálták Szoboszlai Dominikot is ebből, úgy tűnik, hogy bejött, úgyhogy következő Matéteát akkor mi fizetjük, ezt meg tudom ígérni. Hatalmas nagy gól volt, és hát további ilyeneket kívánunk, Dominik. Volt 2 öngól is, Kerkez Milos és Bola Bendegúz is sajnos öngólt vétettek, de ennek ellenére egyébként Kerkez nem játszott rosszul. Itt érdemes megjegyezni, hogy a Liga Kupa következő fordulójában megint összekerültek Szoboszlaival, úgyhogy 3 meccset is játszanak az idén, eddig legalábbis úgy tűnik. Nagyon kíváncsi leszek arra a meccsre is. Kerkez játéka, nem tudom, a szakértők picit hullámzónak mondják, szerintem még mindig hozza azt, amit kell. Lehet, hogy hullámzó, de az ő életkorában ez még szerintem... Abszolút, 19 évesen persze. Ez még mondjuk, hogy nem meglepetés, hogy néha hullámzó játéka. Ugye az öngólról se nagyon tehetett, igazából szerintem ő Bournemouthban egy fontos alapemberré vált, néhány mérkőzés alatt, az szerintem eléggé sokat mondó, nagyon bíznak is benne. Lehet, hogy még ez a szerda-szombat ritmus még nem fog neki 100%-ig menni, de én azt gondolom, hogy ő tényleg olyan csapatba igazolt, ahol nagyon szép jövője lehet, és nagyon sokat tud fejlődni, és ahol egyébként nem csak a védekezésre, de a támadásra is jut ideje, azért Kerkesnél ez mindenképpen fontos, és hát azt gondolom, hogy októberben majd a magyar-szerb mérkőzésen szintén legalább ugyan jó teljesítmény fog nyújtani, mint a szeptemberi találkozón. És akkor, ha már szerbek, most már tudjuk azt is, hogy ők a legerősebb kerettel jönnek majd a következő selejtezőre, van-e félnivalónk szerinted? Vagy meríthetünk annyit a belgrádi mérkőzésből, hogy ez elég lehet a fiúknak? Főleg itthon 60 000 tomboló szurkoló előtt.
Nyilván én annak nagyon örültem, hogy a Rossi azt mondta, hogy még senki ne kezdjen el előre ünnepelni, mert hogy még itt legalább 4 pontot kell szereznünk októberben ahhoz, hogy azt mondhassuk, hogy reális esélyünk van az EB-re való kijutásra. Ugye azért Montenegró is ott van elég közel hozzánk, ráadásul ugye Montenegróban csak 0-0-át tudtunk játszani, úgyhogy egyébként azon a mérkőzésen nem mi voltunk a jobbak, tehát még azt gondolom, hogy mérkőzésről mérkőzésre kell haladni. Egészen biztos, hogy a Stojkovic most nem ugyanúgy fogja felküldeni a pályára a szerb válogatottat, mint ahogy Belgrádban tette. Nagyon-nagyon komoly és parázsmérkőzésre számítok, de én azt gondolom, hogy Rossi már bizonyított több alkalommal is, és ugye a szeptemberi csatát Rossi nyerte meg, én azt gondolom, hogy az októberi csatát is Rossi fogja megnyerni majd Stojkovic-sal szemben, és be fogjuk pontot. Legyen így, nagyon szeretnénk, hogyha így történne. Hamarosan tehát válogatott meccs, majd megfelelő időben, megfelelő adásban beszélünk is erről. Nagyon köszönjük, hogy megint velünk tartottatok, ez volt a Hazabeszélők 6. adása, ha tetszett az adás, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a Spotify-on is, illetve a YouTube-on is, YouTube csatornánk is van, a linkeket majd a leírásban megtaláljátok. Jövő héten is találkozunk majd, addig is hajrá magyarok, hajrá magyar foci, sziasztok! Sziasztok!